Ebben az épületben nem lesz gond, de ha mégis történne valami, kérem, ne essenek pánikba, legyenek higgadtak. Ez az épület nem célpont. Nem fontos sem politikai, sem kereskedelmi szempontból nézve. Itt biztonságban lesznek. Kell legyen vízünk arra az esetre, ha rosszul lenne valaki. Igen, itt van az egyik srác. Én jól vagyok. Az anyát keres. Nem maradhatnak itt. Menjenek el innen. Ne aggódjanak miattam. Le kell bonyolítsak egy pár hívást. Rendben, itt a jelvényem.